Magyar ember nem kaphat-e tiszteletet a külföldi befektetőtől? Ezt a kérdést tettem fel Szijjártó Péter miniszter úrnak írt levelemben. Az alsózsolcai akkufeldolgozó kapcsán a szlovén befektető a fórumon egész elképesztően viselkedett, illetve annak kapcsán, hogy ezt követően miniszter úrral a helyi hírportálon készült egy cikk az akkufeldolgozókkal, az akkugyárakkal, illetve a külföldi munkavállalókkal kapcsolatban. És akkor ez lenne a nyílt levél. Tisztelt Szijjártó Péter miniszter úr! Ön több nyilatkozatában is elmondta már az elmúlt években, hogy a külpolitikának a kölcsönös tisztelet jegyében kell zajlania. Mi magyarok tisztelünk másokat, és elvárjuk, hogy ők is tiszteljenek minket. Akkor hogy van az, hogy 4,7 milliárd forinttal támogat a kormány olyan befektetőket, akik nem tisztelnek minket? Az Alsó-Zsolcán befektetni szándékozó szlovén állampolgárok ugyanis ezt tették. Ott voltam az első általuk tartott fórumon, ahol nemes egyszerűséggel a lakók kérdésének felénél a befektető elhagyta a termet. Azzal sem tisztelte meg az ott lévő lakosokat, hogy válaszoljon a kérdéseikre, pedig az ő településükre szeretné építeni az üzemét, elvileg az ő munkaerőjükre számít, és a magyar emberek adóforintjaiból kap 4,7 milliárd forint állami támogatást. Mit is várhatunk a külföldi befektetőtől, ha maga a magyar kormány sem tiszteli meg az itt lakókat azzal, hogy megkérdezze őket, akarnak-e akkufeldolgozót vagy sem? Az önnel a napokban készült interjúban arról beszél, hogy az ellenzéki pártok félrevezetik a településen élőket. Jelzem, az első fórumot, amit a cég a helyi önkormányzati testület nyomására tartott, politikai kampány nem előzte meg. Spontán felháborodásokat fejezték ki a lakosok. Zárójelben jegyzem meg, az ön által említett külföldről finanszírozott pártok és politikusok jó részét önöknek már rég el kellett volna számoltatniuk az elmúlt 13 évben. És akkor most nem lenne kit finanszíroznia a globalista erőknek. Javaslom, támogassák majd a Mi Hazánk mozgalom kezdeményezését ezen pártok szigorú büntetésére. Szomorúan olvastam a külföldi munkavállalókra vonatkozó nyilatkozatát, amelynek eredményeképpen a borsodi munkavállalók helyzete még sanyarúbb lesz, hiszen béreiket alacsonyan fogja tartani, és érdekképviseletük is gyengül, mivel lecserülhetővé válnak. Eddig is ezért vándoroltak el innen a magyarok, ezután is ezért fognak. Emlékeztetném, Erdély a bevándorló román vendégmunkások útján vált a 18-19. Században román többségévé. Azt pedig ön sem gondolhatja komolyan, hogy ezek az emberek majd szépen hazamennek 3 év után, de addig is, míg itt lesznek, komoly problémát fognak okozni. Felhívom a figyelmét, hogy jó részt ugyanabból a szubkulturális közegből érkeznek, mint az illegális migránsok. Pont ugyanazt a viselkedést várhatjuk nagy részt tőlük. Ön Győri, én Miskolci vagyok. Pontosan tudom és látom, hogy a magyar hatóságok 30 éve lyukóban képtelenek rendet tenni. Nemhogy majd ezeket az embereket megfékezni. Lássuk be, miniszter úr, ahol sok pakisztáni van, ott előbb-utóbb Pakisztán lesz. A Mi Hazánk mozgalom szerint önöknek feladata az lenne, hogy ne külföldiek által alapított 3 millió forintos törzstőkei vállalkozást tömjenek ki 4,7 milliárd forinttal, hanem állami támogatással élesszék újjá a magyar élelmiszeripart. Hiszen a 21. században a vízhiány és az élelmiszerválság idején nem csak az akkumulátor a jövő ágazata, de az élelmiszeripar is. Az is az önök feladata, hogy magasabb bérekkel akadályozzák meg az elvándorlást, és nem pedig elfogadva a kialakult helyzetet, vendégmunkásokkal pótolják az elvándoroltakat. Legfőképpen pedig kérdezzék meg az alsózsolcaiakat, hogy akarnak-e akkufeldolgozó üzemet, és miután erre a testület is nemet mondott, tartsák tiszteletben a döntésüket, a szlovén befektetők pedig vigyék haza ezt a szerintük rendkívül jó üzletet.